Kedves közönségünk, karácsony van. Szerte a világon a szeretet ünnepet. Ilyenkor az a szokás, hogy kellemes karácsonyt kívánnak egymásnak az emberek, de mi többet szeretnénk. Mi azt kívánjuk, hogy minden nap karácsony legyen. Minden nap a szeretetről szóljon. Szeresse a gyermek, az érte dolgozó, érte küzdő, érte létező szülőt, és szeresse a szülő, a sokszor hibázó, a sokszor bosszantó, néha tévejgő, de mindig benne bízó, őt szerető gyermekét. Szeressük azt, aki mellettünk él, mosolyogjunk rá. Arra, aki elmegy mellettünk az utcán, néha simogassunk meg egy kóbor állatot. Legyen türelmünk pár szót szólni ahhoz, akinek a magány jutott, és ettől megkeseredett. A mindennapi gondjaink mellett legyen egy kis idő észrevenni az igazi tragédiákat a világban. Jöjjünk rá, mennyire szerencsések vagyunk, hogy együtt vagyunk. Fedél van a fejünk felett, étel az asztalunkon, és ne felejtsük el ezt megköszönni minden nap. Ha kezünk felemelkedik, mindig simogasson, soha ne üssön. Ha szánk szóra nyúl, mindig dicsérjen, soha ne szidjon. És ha lelkünk szenved, mindig legyen erőnk a nálunk jobban szenvedőt megvigasztalni. Áldott ünnepeket kívánok!